Ahogy az év többi napján, úgy karácsonykor sem szabad elfeledkezni a védtelen néglábúakról. A győri állatmenhelyen már hagyomány, hogy minden évben megrendezik az állatok karácsonyát, amikor az árva kedvenceknek szeretnék szebbé tenni az ünnepet. Úgy gondolom, hogy ünnepek közelettével mindenki, aki rászoruló, legyen két lábú vagy négy lábú, megérdemli a figyelmet különösen, talán picit jobban, mert mindenki érzékenyebb ebben az időszakban. És hát nálunk nagyon sok olyan szerencsétlen sorsú állat lakik, aki pont a szeretet hiány miatt vált gazdátlanná, került be ide hozzánk, és úgy gondoljuk, hogy ilyenkor a szeretet ünnepén meg kell arról is emlékeznünk, hogy vannak nem csak két lábú, hanem négy lábú olyan élőlények is a környezetünkben, akikkel egy földön élünk, akik bizony társállatok, akiket mi szelidítettünk meg, mi biztosítottunk nekik otthont, aztán ebből az otthonból kitettük őket, mi úgy gondolom, hogy az emberi felelősségre, vagy a felelőtlenségre hívja fel a figyelmet, úgyhogy szeretnénk nekik is egy picit emléket állítani azzal, hogy karácsony táján megemlékezünk róluk. A hétvégi állatok karácsonya már a 11. alkalom volt, ami idén is nagyon sikeresnek bizonyult, hiszen rengeteg adomány érkezett a menhelyre. A havazás ellenére külföldről is jöttek sokan, vidékről is jöttek sokan, úgyhogy már az első napon összejött annyi adomány, hogy a két nap alatt is nagyon örültünk volna neki, hogy ennyi jön össze, de hát szerencsére folyamatosan érkezik az adomány, a segítség, a támogatás, kutyusokat is sétáltatják, tehát a havazás ellenére is mindenki ki fog jutni sétálni, akár több alkalommal is a hétvége során. Igaz, hogy az állatok karácsonya elnevezésű program a hétvégén véget ért, ennek ellenére az Emberek az Állatokért Alapítvány az év minden napján örömmel fogad mindenféle segítséget. Mindenféle munka nekünk nagy segítség, a sétáltatásban, gondozásban, cicáknál, cicák körül segítenek, vagy éppen amikor parkosítunk, amikor tereprendezés van, tehát bármi olyan munka, ami nem kifejezetten szakmunka, és nagyon sok ilyen van, hiszen itt egy 365 napos üzem dolgozik, úgymond ezen a területen, vagy telephelyen. Úgyhogy minden olyan dolog, amit önkéntes tud segíteni, elvégezni, vagy például közeledik most az 1%-os kampányunk, ott is nagyon sokat segítenek az önkéntesek, hiszen annélkül lehetetlenség lenne fenntartani az állatmenhelyet. Itt gyakorlatilag a különféle tartalmak szerkesztésével, fotózással, gazdikereséssel, támogatók felkutatásával, tehát annyira szertágaz az a tevékenység, hogy nehéz is felsorolni, és hát nagyon sokan valóban segítenek is ezeken a területeken. A rendezvényre látogatók ismét bebizonyították, hogy az állatok is megérdemelnek legalább annyi szeretetet, mint embertársaink. Összefogásukkal szebbé tették az árvák karácsonyát.